Üdvillő módon mindenkinek. Boton megkeresett, hogy nem lenne kedvem letesztelni az inverterét, és hát van hozzá kedvem, főleg azon okokból is, hogy én is egy inverter csere előtt állok, csak egyenlőre, hát maradjunk annyiba, hogy kellene hozzá egy kis tehetség, ugyanis hát nem egy olcsó példányra szeretnék beruházni. Alapvetően ez sem egy olcsó példánynak mondható kivitel, egy szép 11 kW-os Elsun Powerről beszélünk, úgyhogy nézzük is meg, hogy mit kaptunk, és lássuk, hogy működik, mit ígér, és mit fog ebből betartani. Hát szép nagy dobozzal állunk szembe. Wow, nagyon jó. Nagyon tetszetősen becsomagolta. Ó, de gyönyörű. Ezt a betyárját nékie. Hallod, Botond? El vagyok kényeztetve szó szerint. Kapunk egy valamilyen kommunikációs kábelt, hasonlít a VGA-ra, de ez egyébként a párhuzamosításhoz használható kivitel. Jön hozzá egy Watch Power CD-n, egy kis használati útmutató, úgy látom 2 pár MC4 csatlakozó, egy soros port, és természetesen a párhuzamosításhoz a kis piros-fekete drótocska, és egy csomó tömbszelence. Jön, a rossz kamerának mutatom. Ezt valahogy kivarázsolom, és akkor megnézzük, hogy mit ír az oldalán. Egy nagyon szép inverterrel állunk szembe, súlyos, mint a veszedelem. MC4-es csatlakozók, napelem oldalon, nyilvánvalóan csokis a bemenő-kimenő dolgok. Szépen le is van ragasztva alapvetően. Hát ez még szűz, mondhatni. És ezt most nekem kell kibontani szigorúan. Ugyanis valahogy be kell ezt majd küldeni a kábeleket. Nagyon szép bemenetek vannak. Nyilvánvalóan itt is. Gondolom, hogy ha AC-nak meghagytak akkora nagyot, akkor a DC-nek is lesz ekkora nagy. Reménykedem benne, hogy befér majd a... Érdekes, a DC-nek kisebbet hagytak, mint az AC-nak. Na mindegy. Azért be fog rajta férni, aminek be kell férni. Itt van ugye a kis kijelzőnk, ami egyébként elvihető, tehát az invertert ki lehet tenni valahova a kamrába, nyilvánvalóan, ahol nincs kicsapódó pára, stb. Jól szellőzik, nem fagyik, és szépen egy UTP kábellel minden gond nélkül egy Cat5-ossal el lehet vinni messzebbre is. Itt egy kis szellőzés, odafent 2 kis akasztó, itt egy címke, ott megint maga az akasztó. Száraz adatok, MPPT Solar Inverter, iSolar SMW 11 kW-os Twin, fehér-fekete, -10-től 50 fokig, 11.000 volt per 11.000 watt, DC bemenet 48 volt, 228 ampere, AC bemenet 230 volt, 50 vagy 60 Hz, 47,8 ampere egyfázison, AC töltő 230 volt, 50 vagy 60 Hz, 60 ampere egyfázison, névleges kimenet 54 volt, és akkor itt kapunk egy maximum értéket, ami 150 ampere, és egy alapbeállítást, ami 30 ampere, AC kimenet 230 volt, 50 vagy 60 Hz, 47 ampere egyfázison, napelemes oldalunk 5500 watt 2 alkalommal, névleges feszültségünk 340 volt DC, maximum nyitott napelemünk 500 volt DC, és az MPPT működik 90 volt és 450 volt között. Bekötést illetően megfelelően nagyságú helyek vannak, nyilván tömbszelencét is kellene használni, de teszt idejére nem fogom azért kicsomagolni feleslegesen, majd a gazdája végleges helyére majd beköti, stb. Nagyon-nagyon fontos, hogy ide erre a lemezfűre kaptuk az összes védőnket, és ugye van nekünk egy bemenő fázis nullánk, kimenő fázis nulla, és egy másodlagos kimenő fázis nulla. Tehát az összes védő ezen a lemezfülen van. Ide be van kötve ugye egy ilyen potenciálba az összes mindenség, tehát bemenetre, kimenetre, és plusz egy sarus csatlakozásom rendelkezésre állt, kihasználtam mindet.
napelem oldalon itt van két kis tekercsünk, és természetesen az MC4-es csatlakozók is jól állnak, tehát nincsenek felcserélve, mint valamelyik modellnél. Lássuk akkor az első indítást, hogy mi történik, ha elindítjuk a készüléket. Alapvetően a legelőször ugye napelemmel próbáljuk meg elindítani, hadd lássuk, hogy valamit reagál-e. Úgy látom, hogy reagál egyébként. Nincs valami nagy napsütésünk, de annyi van, hogy a készülék elinduljon. Ott a kis piktogramunk. Valamit fütyöl. Azt, hogy battery pack nicked. De be nem indult egyenlőre kondit. Nem tudom elképzelni, hogy ez csak mérési hiba, vagy mi történik, de indítsuk el. Igen, valami történt. Ott van. Érdekes, egy pillanatra egy pár volt adott a kondira, és akkor most ki is sütötte, mikor elindítottuk az invertert. Jó, akkor adok neki még egy stringet. Egyrészt leellenőrizzük azt, hogy valóban 2 stringese vagy sem, viszont legelőször lenémítom. Ugyanis szép hangja van neki, hallottuk. Mehetünk némára nyugodtan. És akkor elvileg innentől kezdve néma lesz. Jó. Rendben. Tehát most csak napelemről megyünk, semmi mást nem kap a készülék. Lássuk akkor, hogy... Ja, azt akartam megnézni egyébként, igen, hogy a napelem stringeink hogy állnak. PV1-ről 353 volt, 0,2 amper, 90 watt, PV2-ről 245 volt, 0,1 amper, 39 watt. Tehát működik, magyarán mondva, a 2 MPPT valóban, tehát nem közös. Akkor próbáljunk meg elindítani fogyasztókat. Napsütésnek hiány vagyunk, egyáltalán nem süt a nap, de azért minden valamennyi csak jön be. Attól függetlenül 550 watt, minden további nélkül. Jó, akkor nézzünk még egyet. Lássuk. Aha. Kicsit olyan későn reagál a kijelző, de egyébként működik. 1,12. Teljesen oké. Akkor nézzünk már még egyet. ,7. Hát ha már ilyen ügyesek vagyunk, akkor nézzünk már még egyet csak azért is, mert 2,2. Jó. Ó, hát nagyon baba. Nagyon-nagyon jó. És egyébként PV1-ről érkezik nekünk 2 kW, kerekítve innen meg majdnem 300 watt. Jó. Hogy ez mindig a leghosszabb utat választom én ki a teljesítményhez. 2,2 kW-ot minden további nélkül, pusztán napelemek segítségével, úgy, hogy alapvetően, hát ilyen. Nem is látjuk, hogy hol van a nap konkrétan egyáltalán. Ez tetszett is nekem. Nagyon-nagyon jó. Ezt viszont lekapcsoljuk, mert kellemesen melegítenek. Akkor azt mondom, hogy most kikapcsolom az invertert, és akkor adunk neki akut gyakorlatilag. Meg lekapcsoljuk magát a napelemeket is, és gyönyörűségesen elő fogom tölteni a kondipakkot, amint az látható, szépen óvatosan, izzós, soros izzós megoldással, szépen előtöltődik. Ja, úgy látom, meg is van 54 volt. Ezzel meg vagyunk, felkapcsoljuk a két kis akupakkunkat. Ugye nagyon fontos a jó méretezés.
Tehát egy 11 kW-os készülékről beszélünk, ide 3-szor annyi akku illene, mint ami a névleges teljesítmény. Magyarán mondva, ide egy ilyen 33 kWh kell. Hát most jelen pillanatban ez 28,6, de hidd el, hogy jó méretezés továbbra is. Ebben az esetben most már tudjuk indítani minden további nélkül. Akkuról is a rendszert. Ott is van. Meg is jelent szépen a 2.30. Jó. Én azt mondom, hogy ide készítem akkor gyakorlatilag a kínzóeszközöket, és nézzük meg, hogy mit tud akkuról. Jelen pillanatban pusztán akkuról megyünk, és 1,88 ampere a készenléti felvétel, tehát az azt jelenti, hogy amikor semmit nem csinálunk a készülékkel, csak készenlétben megyen éjszaka akkuról, akkor 1,88 ampert fog megenni folyamatosan. Ennyi kell neki. A kínzóeszközök felsorakoztak. Lássuk akkor, hogy mit mivel, hogyha csinálunk egy kompresszorindítást, hát nyilvánvalóan elindítja. Bár láttunk már rá példát egyébként, hogy nem indított el csak akkuból, például a 8 kW-os kivétel. Na akkor, mit ránt? Maradjunk annyiba, hogy minden további nélkül. Akkor adjunk az érzésnek. Tegyünk rá alapterhelést. Azt mondja, hogy 1,8 kW alapterhelés. Szegény órácskáim nem fogják ezt meghálálni, de majd veszek másikat. Minden további nélkül. Jó, akkor durvuljunk. Van itt egy ilyen, és egy ilyen. 5,25. Oké, és van még egy ilyenem. 2-es fokozatra felkapcsoljuk. 6,7. 6. Jó. Oké, hűha. Hát szegény órám nem fogja meghálálni. Ki kell bírni akkor is. És viszi! Minden további nélkül. Egy teszt, nem teszt, lássuk még egyszer. Simán! Jó. Hirtelen nincs más fogyasztóm, mit ráaggassak. Úgyhogy én ezeket a hőlékfúvókat most így megállítom, ha nem probléma nektek. Meg ha probléma nektek, akkor is. Azt csak lekapcsolom minden, hogy ne fújjon. Hát nagyon jó az indító képességünk, csak akkuból. Természetesen nyilvánvalóan a napelem oldallal is ugyanilyen jó kéne, hogy legyen, úgyhogy szép. Nekem tetszik, hogy őszinte legyek. Nagyon-nagyon jó. Azon gondolkozom, hogy valamit még hozni kéne ide, és jobban megterhelni egy kicsit. Miért nem szóltatok, hogy nem hoztam ide az olajradiátort? Nagyon kevésnek éreztem én ezt a teljesítményt alapvetően. Tehát akkor kezdjük előről. Hősisik elindultak. Elindult. Tehát most járunk 4,6. Ez megy. Dehogy megy. Most már megy. Oké. Rendben. És tik-tik. 8,7. Na ez már tetszik.
plusz kompresszione. Szegény óra. Minden további nélkül az óra ki van rakadva 200 amperre. És bírja. 10,4. Ott van. Na. Hibátlan. Hibátlan. Ott van. 10-re esett vissza egyébként. 10,4. Hát most ki van hajtva rendesen. De egyébként még nem sír, hogy neki ez sok. Tökéletesen tartja. És egyáltalán meg se jelent itt a piktogram, hogy túl vagyunk terhelve. Tehát ez a normál üzem neki lényegében. Megvárjuk, hogy felteljen. És aztán megyünk tovább. Esetleg ide ülhetünk megnézni, hogy hogyan füstölnek el a kis kedves mérőink, mert azért van feszültségesés. 220 volt, tehát ez a 11 kW, hoppá, melegednek a fűtőszálaink rendesen, meg a dolgok. Megy ez, kérem! Megjelent a túlterhelésikon, kezd azért elege lenni, tehát azért 10 kW-nál folyamatos üzemben már azért siránkozik, hogy hey, sok lesz ez. Na jó, nem vagyok én ilyen szőrös szívű. Ha lássuk, ha visszaesik, akkor mi történik. Továbbra is villog egyébként, pedig lenn 8 kW-ra visszaestünk. Jó, abba hagyta. Igen, na tehát kibírja a 11-et minden gond nélkül. Na de most ezt tényleg megállítjuk most már, mert hát maradjunk annyiba, hogy nem kicsit fűt. Tehát kibírja a 11 kW-ot minden gond nélkül egyébként, de azért siránkozik, hogy olyan kb. Egy percet ment, és akkor kezdtem mondani, hogy azért ez így sok, kellene rajta csökkenteni. Na jó, de 80%-os szabály. Jó, elfogadjuk. Nagyon jó az indító teljesítmény, pusztán akuk segítségével, és csak az a 2 aksi volt rajta mindösszesen, amit csupán 140 amperig terhelhető darabonként. Na, hát az órák ki voltak akadva, 200 amper felett jártunk. Az ilyen óriási terhelésekkel csak úgy óvatosan, ugyanis 16 amper felett olvadni kezdenek a dolgok, és hogyha tartósan ott marad, akkor gyulladni fog. Jó, de ezt ellenőrzett körülmények között csináltuk. Nagyon fontos. Mindig kérdés szokott lenni egyébként, hogy milyen beállításokat alkalmazzak. Menjünk egyet akkor a menübe. Hosszan nyomom az Entert. Beléptünk a menübe, megyünk egyet le. USB módban vagyunk, természetesen ez az USB, ez alapvetően SBU, ugyanis nincs per pillanat hálózat felkapcsolva, de ha hálózatot kapna a készülék, azonnal Utility Solar Battery módba kerülne a készülék. Itt a maximum töltésünk, jelen esetben most én ezt fel is fogom bicegtetni 100 amperre. UPS üzemmódban vagyunk, akku típusa az AGM, az egy előre programozott dolog, nem tudjuk változtatni a feszültséget. A Floordead az úgy szintén egy előre programozott változat, savas akkura érvényes természetesen. Van a user, amikor minden beállítást mi határozunk meg. Pilontek, amikor kommunikálni szeretnénk az akkuval, ugyanis van lehetőségünk kommunikációra. Majd ezt is tesztelni szeretném. Jack, ez megint egy másik fajta valamilyen vasfoszfát akkura vonatkozik. Van egy ilyen, hogy Sol, úgy tudom, ez a Sol Taro, vagy valami ilyesmi, a MPP Solarban is hasonló van. Lib-B, Lib-C, és visszaértünk az AGM-hez. Jelen pillanatban én a usert fogom választani, és akkor szépen megyünk tovább. 50 Hz-en maradunk, 230 volton maradunk. Utility, ez a hálózatból töltött áram mennyisége. Ezt ha itt hagyott 30-on, akkor se számít, mert úgyis ki fogjuk választani, hogy csak napelemből töltsön.
Itt van, hogy 12-es menüpontban mikor álljon vissza hálózatra a készülékünk. 13-as menüpont, mikor jöjjön vissza hálózatról akura, amennyiben jelen van. 16-os menüpont, itt tudunk választani olyat, hogy OSHO vagy 050, hát van, aki 050-nek látja, legyen úgy. Tehát az OSHO az arról szól, hogy only solar, csak napelemből töltsön akut. CSO itt gyakorlatilag töltsön hálózatról és napelemből egyidejűleg. Az SNU itt pedig len a Solar elsődlegesen, de ha az nincs, akkor tölthet hálózatból is. Emlékeim szerint így kéne, hogy legyen. Természetesen mi maradunk az OSHO-n, nem szeretnénk hálózatból akut tölteni. Ez lenne a csipogó, egyébként kikapcsoltam. A 19-es menüpont pedig len arról szól, hogy a kijelző nem mászkáljon össze-vissza, hanem maradjon ott, ahol legutoljára állítottuk. Háttérvilágítás ugyebár. És ami nekünk fontos, itt van a maximum töltés. Mivel usert választottam, innentől kezdve én tudom meghatározni, hogy milyen feszültségen menjünk. Vasfoszfát akunak 16 cellára 55,3 volt elegendő. Csepptöltésre meg ugye kevesebb kell, úgyhogy azt mondjuk beállítjuk 55-re például. Túlmentünk. És ez teljesen jó lesz alapvetően. Ez a 28-as menüpont lenne, hogyha több invertert akarunk párhuzamosan kötni. Ez pedig lenne a cut-off, ez még egy fontos feszültség számunkra, hogy mikor kapcsoljon ki a készülék. Ez most 44 voltra van téve, és a többi equalizerhez, meg stb. Nem kell nyúlni, az gyárilag jól van beállítva. Itt még vannak nekünk különböző dolgok, hogy itt például tudjuk variálni a LED világításunknak a színeit. Ez megint olyan luxus kérdés, hogy kit érdekel kategória. Tehát innentől kezdve, ha most én adok neki napelemet, akkor itt vadul elkezdünk majd tölteni. Én oda is megyek most majd a töltésre. Azt mondja, hogy PV Batra leszek kíváncsi. PV Bat amperbe felkapcsolom az egyes stringet. Lássuk, hogy mit produkál. Hát elég lassan élet fel egyébként. Még mindig gondolkozik. Na, kezd felpörögni a ventilátor. Hopp, megjelent. 13 amper. 16 amper. 18. 21. Jó, na akkor adjunk a szájára. Felkapcsoltam a kettes stringet is. És akkor ez stringenként PV2-ből 17 watt? Hát az elég nevetséges. PV1-ből 2 kW egyébként. Mi csak most épül felfele. Oké. Jó lesz ez. De ott van egyébként együtt, hogy 2,46, 2,6. Ilyenkor azért felbőgnek a ventilátorok rendesen. Ezt alig 3 kW-ról beszélünk. Jó, na hát szépen töltődik alapvetően. És nyilvánvalóan, amit kipocsékoltunk belőle az előbb, azt fogja visszapótolni, és le is fog állni technikailag. Fel is töltődött a rendszer egyébként, és úgy mutatkozunk, hogy 830 mAh-t mindig eszik az akuból, akkor is, amikor süt a nap, hiába 7 ágra süt, nem foglalkozik vele, valamennyi keveset mindig vesz. Mondjuk ez természetes jelenség valamilyen szinten. Na, csak úgy megmutattam. Szóval léphetünk tovább. Lássuk akkor, hogy mi történik, amennyiben kap a készülék hálózatot. Per pillanat akut már nem töltünk, teljesen tele vannak, tehát egyáltalán nem is villog semmi. Egyik sem. Nézzük, felkapcsolom neki a hálózatot. Ott van, meg is jelent, át is állt bypassba. És akkor kíváncsian várjuk, hogy mi történik. Na most mit mondjak? Most ugye őszintén mit mondjak? 8-as kód. Jó. Oké. Rendben. Hát velem lehet játszani, nem arról van szó. Tehát teszek én alapfogyasztást, hogy ne álljon le a készülék, de
Hát ez azért maradjunk annyiba, hogy USB módba kellett volna, hogy átmenjünk. És mindjárt kiderítjük. Igen, USB módba kellett volna átállni a készüléknek. Mindjárt, hogyha visszaindul az inverterünk, akkor újból megkísérelünk átállni. Újra van hálózatunk. Meg is jelent ott a piktogram. Ott is van, bypass. Lássuk akkor, hogy mi történik. 160 watt, 150 watt, 180 watt. És mindjárt meglátjuk a P- természetesen. 180 watt és 160 watt közötti értékek vannak, ami most befele vándorol a hálózatba, úgyhogy utility módban vagyunk. Lássuk, hogy ha lekapcsolom az invertert, amit a napelemeket, akkor ez átállt 53 wattra, és természetesen P pozitív azonnal. De amint felkapcsolom neki a napelemet, hogy napelem is álljon rendelkezésére, ez vissza is jött 160 watt környékére, és egy P- is váltottunk. Tehát utility módban betáplál a készülékünk folyamatosan, egy huzamba, kérés nélkül. Tehát akkor most működik nekünk itt egy fogyasztónk azért, hogy az inverter ne álljon le 8-as kóddal. És ugye üres járatban vagyunk, ami azt jelenti, P- vagyunk, és ilyen 160-180 watt között vagyunk. Csinálunk egy olyat, hogy elindítok egy fogyasztót, és akkor nézzük, hogy mi történik. P pozitívba mentünk át. 130 watt. Kb. Ami a hálózatból jön, tehát P pozitív. Tehát továbbra is kiegészítőzik. Na most akkor én elindítok még egy fogyasztót. Már 230 watt az, ami a hálózat felől vagy jön, vagy megy. Mindjárt kiderül egyébként, mert ha meg lesz itt a piktogram, meg a sorozatszám. Hát akkor bizony már P-ba vagyunk, akkor már kettő fogyasztó esetén ugyanaz a szituáció van, hogy már megint betáplálunk. Tehát érdekes, ha egyet lekapcsolok, akkor akkorát visszarúg, hogy a 600 wattos fogyasztónk az ott, vagy 560 wattos fogyasztó nem tudta megemészteni. Tehát nem mondjak elhamarkodott dolgokat, alapvetően a hálózatot a közelébe se szabad vinni ennek az inverternek, mert nagyon-nagyon betáplál. Nem kicsit, nagyon. Ez nem a visszarúgás kategória sajnos. Tehát ott egy 8-as kód van per pillanat, ugye azért szórakozunk, mindjárt feléled egyébként, és akkor újra fogunk működni. Tehát annyit csináltam mindösszesen, hogy ezt a fogyasztómat állítottam meg, ez működik per pillanat is. Tehát a kettő közül egyet megállítottam, és a folyamatos negatívból még egy ilyen erősebb visszaütés is volt a hálózat fele. Ez nagyon nagy probléma, hát ez így borzalmas, kérem szépen. Jó, én azt mondom, hogy akkor menjünk át SUB módba, amikor is össze fogja kötni ott a napelemeket is, tehát ez a hivatalos kiegészítő idézőjelbe. Ez a fogyasztónk továbbra is működik, és hálózatból vételezünk 110-20 wattot. P pozitív van. Ha én megállítom a fogyasztómat, akkor meg negatívba mentünk át azonnal. Hát természetesen ez a mód mintha ugyanaz lenne, mint az előző. Na de most akkor visszaindítom a fogyasztómat. És pozitívba mentünk, indítok egy második fogyasztót is. Természetesen a sorozatszám az nem maradhat el soha. Komolyan mondom, ezt a hálózati villanyórát úgy tanálták ki, hogy idegesítőbb legyen az idegesítőtől, de megvárjuk, hogy mi történt. Hát P- van természetesen.
Jó, tehát most félek megállítani, egyébként megállítom, megint le fogja verni a másikat. Természetesen, hát mi mást, azonnal, tehát nemhogy pozitívba menjünk, még jó. Hálózat szempontjából minősíthetetlen kategória alapvetően. Na most akkor csináljuk azt, hogy menjünk SBU módba vissza. Ugye arra vagyok kíváncsi, hogy SBU módban mit csinál, amikor a hálózat rendelkezésre áll. Hát konkrétan még egyelőre P-minuszunk van. Mondom, menjünk át. SBU módba szeretnénk menni, köszönjük. Nem. Nem. Megtagadja a készülék, hogy SBU módba menjünk vissza. Ő bypassba akar menni, illetve hogy sub módba maradt, beragad gyakorlatilag. Jó, lássuk akkor, hogyha azt mondom neki, hogy menjünk utility-be, akkor jó, nem akarsz SBU-ba. Na, mi történt? Most már nem akarsz sehova, jó, megy ez, oké, megyen. De menjünk akkor USB módba. Igen, ezt elfogadta egyébként, mert elvette a napelemeknek itt ezt az összekötőjét. Persze továbbra is ugyanúgy betáplálunk, tehát P-a maradtunk. Na akkor megkérem szépen a készüléket, hogy menjünk már át SBU-ba. Tehát SBU. SBU-ba tettem és összekötötte magát. Mit csinált? SBU ott van. SBU-t kérünk. És beállt submódba. Vagy nem tudom mi történik. A háttérrel bypassba vagyunk, az egyszer tény, és továbbra is betáplálunk. Ez nem igaz. Jó, lekapcsolom a fázis nullát, akkor hogy lássuk, hogy akkor mi történik. Nyilvánvalóan kötelező lesz neki átállni valamire, mert elvettem tőle a hálózatot. Most visszaadom akkor neki. Ott a hálózat, nem állt vissza, jó, ott maradt SBU-ba. Jó, na a jó hír az, hogy P pozitívba kerültünk, és 2,6 watt a hálózatból vételezett. Hát a hálózatot nagyon messzire kerülni kell. Nagyon-nagyon messzire kerülni kell. Na már most, ha ezeket a teszteket lefuttattuk, akkor nézzük már meg, hogy mi a helyzet, hogyha akku nélkül akarjuk ezt az üzemmódot használni. Alapvetően végül is nem is kell nekünk sehova se állítani, tök mindegy, hogy milyen üzemmódban leszünk. A lényeg az, hogy kikapcsoljuk az invertert. Tehát leállt. Elveszik tőle a hálózatot is, meg a napelemet is mindent el kell venni tőle, mert különben nem fogja megtudni, hogy kikapcsoltuk, addig folyamatosan működik, tehát nem is kapcsol ki. Még egy darabig hűti magát, és utána valószínűleg meg fog állni. És most én lekapcsolom az akkuimat. Mind a kettőt lekapcsoltam. És akkor el fog fogyni a villany. Így van, elfogyott a villany. Felkapcsolom a hálózatot, napelemek nélkül. Itt mindjárt elindulunk. Még nem jött vissza a hálózat. Ott mutatja egyébként, hogy van, és hogy nincsen batériapak. Ja, hogy kikapcsoltam a készüléket, oké. Rendben, azt mondja, hogy bypass van, meg is jött a 230. Ebben az esetben P pozitívunk van, és egy ilyen 57 wattot fogyasztunk a hálózat irányából. 55-öt. Na, ez idáig oké. Tehát ha nincsen napelem és nincsen aksi se, máskülönben nincs napelem, nyilvánvalóan nincsen betáplálás, de az a lényeg, hogy akku és napelem nélkül nincsen semmi gond. Azonban ahogy az első napsugarak megjönnek, abban a pillanatban baj lesz én szerintem. Kattant valami. Jaj, 8-as kóddal visszarúgott, elfelejtettem beindítani a fogyasztómat. Hú, hát... Megvárjuk, hogy visszajön a hálózat. Na, indulj már vissza. Kérlek szépen. Sikerült. Mindjárt megjön a hálózat. Jó, kattant. Oké, itt is kattant.
És akkor már lássuk, hogy mi történik. Tehát napelemmel és hálózattal vagyunk, akku nélkül. 160 watt körül értéket látok. 185 wattos csúcsokkal. És természetesen P-, hát mi más. Jó. Na most akkor elindítunk egy fogyasztót, csak hogy lássuk akkor mi történik, ha egy fogyasztót elindítok. Pozitívra váltottunk. 120 valahány watt jön. Elindítok még egy fogyasztót. 214 watt. És P-unk van megint. Tehát ha már 2 hősösi megy, akkor már P- van. Ha most ezt megállítom. Jó, most nem rúgott vissza akkor át, hogy a sárga leessen a falról. És akkor az utolsó dolog, amire itt még ki akarok térni, van-e penrelénk, tehát jelen pillanatban akkus üzemmódban megyünk, és ugye nincs hálózatunk, tehát hogyha most fázis 0 között fogok mérni, akkor nekem mérnem kellene, amennyiben érintkezni is fog, 230 voltot, és akkor megpróbálok a védő és valami között mérni, és 0. Lássuk fordítva. 230. Van penrelénk! Hihetetlen, nem spórolták ki a penrelét. Egyszerűen nem jön, hogy higgyem kategória. De tehát annyira megyünk vele egyébként, hogy semmire, mert hálózatot nem lehet adni neki, hát úgy betáplál, mint az őrület. Jó, akkor csináljunk egy kis tartós tesztet, azt mondom. Meg kéne húzatni egy ilyen 30 amper körülivel, egy kicsit hosszabb ideig, hogy lássuk, hogy viselkedik a rendszer. Úgymond ilyen vegyes üzemben természetesen. Tipe 2. Valami történik. Talán elkezdett itt világítani. Aha, igen, a második villog. Jó. Rendben. És mi a helyzet az inverternél? Ugyanis én egy 32 amperes töltést indítottam el. Konkrétan. Mennyi a valóság? Arra vagyok én itten kíváncsi. Hát hallom, hogy megy. Ez egyszer tény. Az óránk az nincs benne, mert ugye megkerüljük, egyenesen kiküldjük a töltőhöz a villanyt. Lássuk, PV1 283 volt, 19 amper, 5,44 kW. PV2 11 amper, 1,86 kW, 8 amper jön be belőle, és még jut a batériába is 440 watt. Tehát most nem merítjük az elemet, magyarán mondva, pusztán napelemekről megyünk, és 6,8 kW az, ami az autó irányába elindul. Jó. Akkor kicsit így hagyjuk, hadd melegedjen, mármint hogy nyilvánvalóan majd fog melegedni, és akkor megnézzük hőkamerával, hogy melyik részei melegednek az inverternek, hol vannak melegedő pontok, esetleg vannak-e nagyon meleg pontok, stb. Ilyenekre gondolok. Azt látom, hogy a napelem oldal az egy kicsit melegedik, na de mondjuk ott jó sok kilowatt jön be. Az egyik elmenő vezeték, ami megint csak melegedik, illetve hogy ez is a napelem vezeték. Nem olyan vészes, 38 fokos. A oldal ugye teljesen hideg, és ami még itt meleg, az a csoki, ott jön ki konkrétan a 32 amper. Igen, az elmenő az már nem 31 fok, 32 fok, az semmi. Hát itt azért világít az oldala, ez az MPPT oldal. Itt szívja be gyakorlatilag a melegét. Ami látszik is egyébként, hogy megy befele, és ezen az oldalt is, gondolom nagy valószínűséggel, ugyanúgy szívja, itt pedig nem fújja kifele. Az MPPT oldal az, ami melegebb gyakorlatilag.
Na, de semmi vészes. Szépen működik. Van itt még valami ezzel a készülékkel kapcsolatban, amit még nem néztem meg, mégpedig len a BMS kommunikáció. Ugyanis a kézikönyv az szépen megadja, hogy a 3-as láb az RS485B, az 5-ös láb az pedig az RS485A, azaz megegyezik az MPP Solarral. Na most nekem van egy ilyen előre gyártott kábelem, amit az MPP Solarral már tudtam használni. Csatlakoztattam ide a akumhoz, és akkor lássuk, hogy ha user beállítás helyett én azt mondom, hogy menjünk Pilontechbe, akkor sikerül kommunikációra bírni az eszközt, vagy mi történik? Elvileg, ha a kommunikáció megtörténik, el kéne kezdjen villogni az akuikon. Hát alapvetően én nem látom azt, hogy itt 60-as kódot kaptunk, tehát nem történt meg a kommunikáció. Hát ez aggasztó számomra, ez aggasztó, ugyanis arról volt szó, hogy könyve szerint, hogy tud kommunikálni az akuval, és a lábkiosztás pedig megegyezik. Tehát ugyanaz a lábkiosztáson van, és Pilontechbe kellett állítani az MPP Solart ahhoz, hogy kommunikáljon. Közben történik itt valami alapvetően, mert ugye átállítottam először ugye Pilontechre, és ugye nem akar beszélgetni. Egy idő múlva ugye elkezd hibát dobni, és le is áll a készülék teljesen. Tehát villogni kellene az akunak. El is kezd villogni, egyébként 4-es kóddal megáll. Az előbb 60-assal állt meg érdekes módon, tehát nem tudom, hogy mi van. Én nem értem, hogy ez most miért így megyen. Valami történik tehát a háttérbe. Egy 10 amperes töltést állított be, tehát nem beszélgettek itt a... Hát lássuk, ha én átállítom vissza userre egyébként, hogy jó, akkor legyen, akkor user. Hagyjuk akkor a kommunikációt. Most nem csinálja. Az előbb viszont azt csinálta, hogy elkezdett villogni, és beléptem a menübe, hogy hadd lássam már most mit beszélget egyébként, és hogy itt görgettem le, volt egy olyan opciónk itt a 12-13-oson, hogy hány százalékos a töltöttség, azt nem akarja visszahozni. Tehát nem értem a funkcionalitást, hogy miért így csinálja, ahogy. De próbálok egy másikat. Ha lássuk, ha én azt mondom neki, hogy ne Pilontechbe menjünk, hanem menjünk akkor Lithium C-be például. Így mi történik? Elkezd beszélgetni, és ki is kapcsol. Na jó, tehát akkor most vagyunk ott, hogy... De továbbra se húzta be a beállításokat, teljesen, egyáltalán. Itt viszont azt mondja, hogy SOC 10. SOC 80. Tehát valami kommunikáció van a BMS-sel, de nem jól működik a dolog egyáltalán. Tehát valami hiba van valahol, vagy valami protokoll, ami nem tetszik neki, vagy nem tudom, hogy mi. Ott, ahol működnie kellene, ott pont nem működik. Mondjuk átteszem vissza a userbe, így meg visszaindul. És akkor így már nem dob hibát. De most érdekes, hogy most beszélget per pillanat, pedig userbe tettem. Tehát nem értem ezt a dolgot. Userbe tettem, 10 amperes beállítás, tehát nem húzta át a beállításokat, de valami kommunikáció meg van, mert még itt mindig a 12-esnél még mindig azt mondja, hogy 10%, meg 80%. Viszont ugye ez eltűnik, mihelyt észreveszi, hogy nincs kommunikáció, mert el fogja veszíteni. El is tűnt. Tehát most, hogyha visszalépek,
Itt a 12-es, 13-as menünél már volt jelenik meg, nem pedig len százalékos érték. Tehát felébe harmadába kommunikál, felébe harmadába meg nem. Valami van a háttérben, valami beállítás, ami nem úgy működik, vagy nem tudom. A lábkiosztás az viszont megegyezik. Van ugye nekünk egy másodlagos kimenetünk, és ez ugye menüből programozható, hogy mikor mi történjen. Méghozzá a 60-as menüpontban kell megadni neki setting cutoff voltage or sock percentage of the second output. Tehát itt tudod meg neki, hogy hány voltnál kapcsolja ki a másodlagos kimenetet, vagy voltba, vagy százalékba adod meg neki, attól függ, hogy milyen akut használsz. Tehát ha sikerül kommunikáció a BMS-sel, akkor már százalékba. 61-es menüpontban adod meg neki setting discharge time, tehát itt meg tudod neki adni, hogy hány percig üzemelhet a másodlagos fogyasztó. 62-es menüpontban meg tudjuk adni, hogy 0 óra és 23 óra között működhet a másodlagos kimenet. Nyilvánvalóan itt beállíthatod neki, hogy mondjuk reggel 9 és délután 5 óra között működhet. Tehát ugye ezt is meg tudod neki adni. 63-as menüpontnál meg van nekünk egy olyanunk, hogy mikor induljon újra a másodlagos kimenet. Tehát hány voltnál kapcsoljon be. És ugye ez alapértelmezett, ez 46 volt egyébként, de nyilván ezt saját magadnak be tudod állítani egyébként. Ezt megnézem még, hogy igen, itt is van százalékos beállítás lehetőség is alapvetően, ha lítium-ion akut használsz és kommunikál is a BMS-sel. Itt még vannak ilyen különböző késleltetések, alapértelmezetten ez 0, és innentől kezdve így ennyi maga a másodlagos kimenet. Tehát meg tudod adni neki, hogy hány órától hány óráig üzemelhet a másodlagos kimenet, hol kapcsoljon ki és hol kapcsoljon be. Feszültségtartományba vagy töltöttségbe, attól függően, hogy milyen akut használsz. Összességében egy nagyon jó kis inverterrel állunk szembe, amennyiben egy tiszta szigetüzemű rendszert akarunk létrehozni, magyarán mondva nem áll rendelkezésre hálózat. Hogyha hálózatot rákötjük, akkor láthattuk, hogy nagyon-nagyon nem úgy viselkedik, ahogy az elő van írva. Szigetüzemben viszont nagyon szépen tette a dolgát, pusztán akuk segítségével is. Egy fontos szabály van ugye, hogy legalább 3-szor annyi akut tegyünk alá, mint a névleges teljesítmény. Ez alatt értendő az, hogy ő egy 11 kW-os inverter, névlegesbe. Nyilván 80%-os szabály, értsd jól, de 11-et egyébként le tudta adni, tehát nyivák volt, de ment, nincsen vele baj. Alápakoltam jelen pillanatban 28 kWh-nyi akut, és minden további nélkül tökéletesen tette a dolgát. Napelem oldalról hibátlan, nagyon szépen tette a dolgát, megint csak valódi 2 MPPT és egyébként másodlagos kimenet programozható, tehát egy csomó jó funkcióval el van látva, csak a hálózatot kerüld el nagy évbe. Amennyiben tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a Magadurom csatornára, és természetesen az LVP / csatornára is, ott is nagyon sok érdekes dolgot találhatsz. Már amennyiben érdekelt vagy a villanyszerelésben. A következő videóig is, na csá!